Hello, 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 én vagyok nyári a Dávid, Székely alter egója, és a mai videóban itt vagyok a Five Nights at Candy's 2 második részével. Ezzel a videóról nem kell sokat elmondanom. Five Nights at Candy's és a Frotz 2. Most jönni fog még egy robot, hála a jó Istennek. Nem is húzom tovább a szót, kezdjük. Fogpiszkál, mert mindjárt kiesik a számból. Látjuk, hogy ez az éjszaka nehezebb lesz, vagy könnyebb, mint az előző. Jaj, már te itt meg is jelentél. Van itt még valaki. Aha, megjelent a másik cukormacska. Most már ketten vagytok. Hú, de örülök. De hova lett itt vagy, az előbb még nem voltál itt. De basszus, itt a pingvin. Hol vagy? A picsába. Mikor ide gyere. Ja, akkor most itt a pingvin is, szóval tőle is kell félni. Nagyon félek a pingvintől. Hú, de megijedtem. Itt vagy. Ó, persze. Hello. Ez így meglepően jól ki tudom védeni a pingvint. Most itt van a macsek. Jöjj ide. Ja. Jó, ide gyere. Amúgy, de nincs itt ez a balom, vagyis az igazi vagyis az igazi verzió. Elmondom őket, hogy most jönni fog egy videóval, és az FNAF World lesz, hogy csak hogy így megszívassam egy kicsit elszpoilerezem a videóját. Hello. De, hogy érdekes, hogy egy helyre nem tudnak egyszerre többen jönni. Igazából a kamerákat már kicsit fölöslegesebb is használni, mert csak itt világítok előre, azt a hallom a majmot, akkor...
ennyi a technika, hogy itt előre kell világítani, aztán jön valaki, akkor vissza a kamera. Tudom, hogy unalmasabb, de az egy egyszerű technika. És megcsinálom a fogpiszkálót a számban. Jó, most megidoztam a kiskaja. Ugye még a pingvinnel is alig találkozom. Egy olyan, hogy ez szar működésű ez akkor. És olyan eddig, és persze, most meg működik normálisan. Hát ugye, így csinálok egy kört itt a fejénél, kidob. Itt van a cukormacska. Most meg itt van. De szóljál meg, ez nem a rendőrség, hanem én. És legyen már 6 óra. Na végre. Újabb ilyen mini játék. Meg itt a kis fehér pötty, és akkor collect. Most én vagyok az a faember. Aha, az új Candy és Cindy. Aha, most mit kell csinálni, már nem tudok mozogni. A Space. Jó, akkor rajzokat kell összegyűjteni. De látod, az első játékos faember. Where is Chester? A Chester az a majom, vagy ez a bátor ember? De akkor itt lent is körülnézünk, hogy itt van-e a rajz. Igen, ott látszik a robot csontban van. Na, annyit kell összegyűjteni. Ja, négyet. Owl Band. Aha, de ez meg ott ki? Tudod, a fekete ember. És a fekete páci. Na jó, ezzel már nem tudok mit javítani. Aha, itt voltam. Ja, itt az a fish. Amúgy 1991 van. Akkor már megszűnt a Szovjetunió. Aha, és itt van a Blank. Ja, akkor ez a faember a Blank, oké.
Aha, jaj. Van, és nem mennek olyan élesek a hangok ebből a játékból. Na, negyedik éjszaka. Lássuk. Aha, itt van a cukormacska, meg itt a másik. Meg most már ide jött. Én még mindig ez a pingvin miatt aggódom, de a fogpiszkát egy kis időre ki kellett szednem, mert majdnem behánytam tőle. Gyere, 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 gyere. Gyere a büdös anyádat. Ez később egy rohadt nagy probléma lesz. Jöjj ide, gyere. Gyere ide. Most meg a hím az nincsen sehol. A hím macska. Ebben itt a nőstény. Na inkább ezt akartam, mert így ritkán találkozok a pingvinnel. Jaj, de megijedtem. Hogy szúgtak volna fel az anyja Hogy szúgtak volna fel az anyja méhébe egy gerevét. Szúgtak volna fel anyja. Jó, akkor ide gyere. Veszélyes életmódot folytatott. Én most mindig nem értem, hogy miért van itt a szerelőben egy papír a Pogózról.
Így tudom, nincsen egyetlen dűjön olyan törni, és meg a robotok is alig lettek hiperaktívabbak egy pörgött szúnyognál. Fülessel könnyebb lenne kihallgatni, hogy hol vannak, de én szeretném, hogyha hallanátok a játékot. Jaj! Hát akkor ugye vissza az északi sarkra, vagy déli sarkra, vagy tudja. Szakarom, hol lesz. Fenébe elrontotta a telefont. A vapicsába. Jó. Gyerünk, induljon már újra te... Ja, az egy örökre első omlott, hogy kurva jó. Ja, újra működik. Jó, 5 óra. Most már csak a technikát fogjuk használni. Hol van? Na végre. Miért ez a kis pötty? Most én vagyok az a őstény macska. És mit kell csinálnom? Nekem gyűjtöget nem kell. Ha itt a Blank. Akkor melyik a majom? Vagy melyik a Chester? Itt nincs semmi. Itt egy tábla van. Itt sincs semmi. Itt meg egy nyakkendő van. Ezt akkor gondolom arra kell vinnem a hímnek. És mivel, hogy macskák. Többit már nem mondom meg. De ismerem azt a magyar YouTube-ot, biztos, hogy letiltanak. Na de srácok, én már ennyi lettem volna. Remélem tetszett nektek ez a videó. Akkor jön az eredeti nyári a Dávid a Fluffbird videóba. Csak remélem nem tudja meg, hogy elkocsogtam. Remélem tetszett nektek. Én voltam nyári a Dávid Székely alter egója. Sziasztok!